Fővárosi képviselő vagyok, az SZDSZ fővárosi frakcióját vezetem, és az Oktatási és Ifjúságpolitikai Bizottságban dolgozom. Második alkalommal választottak meg idén az SZDSZ országos ügyvivőjének, ott tevékenykedem, és hát elsődlegesen ott is oktatási területtel foglalkozom. Itt lakom Középső Ferencvárosban, van egy nagy lányom, aki hamarosan itt kezdi meg majd a középiskolai tanulmányait. Most várom a második gyermekemet, aki biztos, hogy ferencvárosi lakos lesz, és biztos, hogy itt fog óvodába, bölcsődébe, iskolába járni. És amit el kell mondjak, hogy nagyon sokat járom gyalogosan is Középső Ferencvárosba, Belső Ferencváros utcáit. Nagyon sok élményem, tapasztalatom van, amikor választói levelek érkeznek hozzám, akár közbiztonság, köztisztaság kérdéskörében, gyerekekről, iskolákról, akkor nem lepődöm meg azokon a felvetéseken, amit a választók küldenek. Nagyon sok felvetéssel egyetértek, és szeretném azt, hogyha olyan megoldásokat tudnánk találni, amik az ezen levelekben lévő, mondjuk rossz tapasztalatokat, azokat csökkentik, és élhetőbb és kellemesebb lenne ez a városrész a gyerekeseknek is, az időseknek is. Meggyőződésem, hogy az a hely, ahol a gyerekek jól érzik magukat, az a városrész, az mindenkinek sokkal jobb lehetőséget nyújt és életet nyújthat. Vannak olyan dolgok, amit ugye az országgyűlési képviselőként Ferencvárosért tudunk tenni, és mindig hozzáteszem azt is, hogy fővárosban én ezt teszem is, amikor csak tehetem Ferencvárosért, de hát nyilván itt egy más lehetőség van. De az elsődleges fontosságú dolog Ferencvárosban, hogy folytatódjon a rehabilitáció, ennek megfelelő háttere legyen mind a törvényszabályozásban, mind pedig a fővárosban. Én a városrehabilitáció folytatása mellett és a fejlesztések folytatása mellett, mert azért nem csak a rehabilitáció van, hanem közraktárprojekt, Nérupart, metróépítés, a villamos vonal megújul, tehát hogy oda kell arra figyelni, hogy a benne élő emberek ne csak az új épületeket lássák, hanem jól is érezzék magukat, és otthonukká váljon ez a városrész. Amikor egy ilyen városrészben ennyi diák megjelenik, akkor hogyan biztosítok nekik megfelelő életteret és lehetőségeket, hiszen azért az nagyon sokszor az itt lakókat zavarhatja, akiknek mondjuk kisgyerekeik vannak. Ferencváros ilyen szempontból azért nagyon szerencsés, hiszen Belső Ferencvárosban van egy igazi ilyen szórakozó negyed, egy nagyon izgalmas kávéházi élet alakult ki, illetőleg azt mondhatom, hogy a kulturális intézmények is nagyon erőteljesen jelen vannak a kerületben. Ezeknek a támogatása, segítése, ez nagyon fontos, és hát azért kell folyamatosan tenni parlamenti politikusként is, hogy ezek a kis méretű boltok, üzletek, ezek fent tudjanak maradni, fent tudják tartani magukat. Szeretnék fókuszálni az itt élők gondjaira, problémáira. Nagyon sok gyerek cselleng a köztereken, az utcákon. Itt Középső Ferencvárosban különösen nagy probléma, de a József Attila lakótelepen is jelen van ez a jelenség. Tehát én azt szeretném, hogyha olyan programokért tudnék dolgozni az országgyűlésben, amik ezen gyerekeknek valamiféle életcélt adnak, valamiféle lehetőséget adnak arra, hogy értelmesen töltsék el a szabadidejüket. A most megújuló vagy új aluljárókban legyenek olyan helyek, ahol a gyerekek segítséget tudnak kapni, értelmes dolgokkal tudják eltölteni az idejüket iskolán kívül. Két terület van, amin azt gondolom, hogy lehet és kell lépni. Az egyik a liberálisokat nagyon megosztó kérdéskör, ez pedig a térfigyelő kamerák rendszere. A térfigyelő kamerák megjelenése egyszerűen pszichésen is csökkenti a bűnelkövetések számát. Másrésztről egy biztonságérzetet ad a helyi lakosoknak. Most a másik kérdéskör, hogyan lehetne azt elérni, hogy egy ekkora kerületben ne egy-két járőrautó járőrözön, hanem ennél jóval több. Azt gondolom, hogy van itt mit tennünk ezen a területen is, hogyha egy választó itt a kerületben támadja a voksát, akkor nem Gyurcsány Ferencre, nem Orbán Viktorra adja a voksát, hanem a kerületre adja, erre a programra adja, Gegesi Ferencre adja, hiszen azt gondolom, hogy a legtöbbet akkor tudok segíteni a kerületnek, hogyha parlamenti képviselőként, egy egyéni választókerület képviselőjeként egyértelműen a kerületi polgárokat képviselem, és nem pedig egyik oldalt, vagy pedig a másik oldalt.